Sok szeretettel köszöntelek benneteket. A nevem Tammaja. Egy tudatosság trénere vagyok az akadémiának, most már 10 éve. Az a nagy megtiszteltetés ért engem, hogy most először fogadunk alapítót az országunkban. Hamarosan találkozni fogtok Preethajivel, aki az akadémiának az egyik alapítója. Sokan közületek már személyes kapcsolatba is kerülhetett vele. Vannak köztetek, akik találkozhattatok vele, de vannak köztetek olyanok, akik esetleg most hallottatok róla először, esetleg a párod mesélt neked róla, vagy a barátod. Engedjétek meg, hogy bevezesselek ebbe a folyamatba benneteket, mielőtt köszöntjük köreinkben Preethajit. Addig se egy nagyon ősi jelenségből származik, és egy nagyon masszív, tömény isteni energia, ami azzal az egyetlen egy céllal van itt, hogy elvezesse az emberiséget a megvilágosodásba. Ti most ennek a jelenségnek nagyon erőteljes módon a részesei vagytok. És hogy mit fog nektek adni, azt majd ti elmondjátok utána. Namaste. Wonderful to be with every one of you this evening. How are you all? Csodálatos itt lenni veletek ma este. Hogy vagytok? Good. Not so good. Nem annyira jó? Going to get better. Szeretnétek jobban lenni? Wonderful. Ez csodás. For those who do not know me, Akik nem ismernek még engem, I come from India, Indiából jöttem, from Ekam. az Ékámból. I belong to the Mukti Sampradaya, A Mukti Sampradájához tartozom, which means a tradition of enlightenment. ez egy megvilágosodási tradíció. Our vision is to have 80,000 enlightened beings on this planet. Az a víziónk, hogy 80 000 megvilágosodott lény éljen ezen a bolygón. And we see when 80,000 live in that profound state of consciousness, there would be a phase transition in the awakening of humanity. És úgy látjuk, hogy ha elérjük a 80 000 megvilágosodott embert, aki mély tudatállapotban él, akkor beindul az emberi tudatosságban a fázisos tranzíció. Our vision is 80,000 Buddhas. A víziónk 80 000 buddha. Can you imagine what it would be to have 80,000 Buddhas walk this planet? El tudjátok ezt egyáltalán képzelni, milyen lenne, ha 80 000 buddha sétálna a bolygón? Our vision for each and every one of you is that you do not become hermits in that enlightened state. A vízió nem a számotokra, hogy elvonuljatok, mint a remeték, amikor megvilágosodtok, But you be engaged, enlightened beings. hanem elkötelezett, megvilágosodott lényekké váljatok, Engaged in the world. akik a világban élnek, Being enlightened leaders, enlightened parents, enlightened partners, enlightened entrepreneurs. megvilágosodott szülők, megvilágosodott társak, megvilágosodott vállalkozók legyetek. That is our vision. Ez a mi víziónk. To give a pictorial depiction, it is a Buddha driving an eco-friendly Benz with your loved ones. Hogy egy hasonlattal éljek, ez olyan, mintha egy buddha vezetne egy ökogazdaságos Mercedes-Benzt a szeretteivel együtt. Where Buddha refers to a state of consciousness, Itt a buddha a tudatállapotra utal. the eco-friendly Benz refers to the effortlessness in terms of achievement and abundance. Az ökológikus autó pedig arra utal, hogy erőfeszítésmentesen érhetsz el And sikereket. you're not a loner, Nem vagy magányos, you are with your loved ones. hanem együtt vagy a szeretteiddel. Do any of you have a question now at this point? Why enlightenment? Van, akiben már most felmerült az a kérdés, hogy mi szükség a megvilágosodásra? Do we need enlightenment at all? Szükség van rá egyáltalán? Is it needed? Kell ez nekünk? Or are we fine as we are? Vagy jól vagyunk így, ahogy most vagyunk? How many of you think we need
a revolution in human consciousness? Ki az, aki úgy gondolja, hogy szükség van egy forradalmi megújulásra az emberiség tudatában? Beautiful. Because if we take an authentic look at the world around us, what we see is separation, division, conflict, and suffering. Ha őszintén megnézzük a minket körülvevő világot, azt látjuk, hogy mindenhol megosztottság, elválasztódás, konfliktus van. It is difficult for us to tolerate somebody who is different from us. Nagyon nehezen tolerálunk bárki mást, aki különbözik tőlünk. We have become a civilization which is addicted. Egy olyan civilizációvá váltunk, amely függőségtől Addicted either to external pleasures or addicted to some psychological habitual conditioning. Függünk a pszichológiai kondicionálástól és a külső élvezetektől. Today we are trying to make progress from this state of consciousness which is driven by separation and conflict. És ebből a tudatállapotból próbálunk meg előre haladni, amelyet az elválasztódás és a konfliktus. We are trying to create advancement in technology. A technológiai fejlődésre törekszünk. We are trying to go to Mars. Megpróbálunk eljutni a Marsra is. But do you know that we have already started competing for real estate in Mars? És tudtátok, hogy már versenyhelyzet van, hogy kinek legyen ingatlan a területe a Marson majd? It is the same separation-driven thinking that is getting to Mars. A Marsra is elvisszük azt az elválasztódás uralta gondolkodást. It is the same competition, it is the same greed that will be in Mars too. I don't know, the place can be different, but the inner experience is not going to change. Hiába megyünk ki az űrbe, a belső megtapasztalásunk nem változik, és oda visszük magunkkal az elválasztódást, a kapzsiságot. Today we have created entering into the metaverse. Metaverse? Metaverse. Metaverse. Igen, the dream world that we have created. Most már a metaverzumot is létrehoztuk, ezt a virtuális álomvilágot. But we are going with the same consciousness into the metaverse. De a saját ugyanolyan tudatosságunkat So visszük that experience of metaverse is also not so nice. Ezért a metaverzumban sem tudunk szép dolgokat megtapasztalni. So unless there is a transformation, unless there is a total awakening in human consciousness, what about advancements that we are trying to do in terms of technology, in terms of comfort, is just very temporary. It is not going to change one's inner experience. Bármennyire is fejlődünk technológiailag, bármit érünk is el, ha a belső állapotunk, belső tudatosságunk nem változik, nem alakul át, akkor nem fogunk előrébb jutni. What needs to happen is an awakening in human consciousness. Ezért szükséges, hogy megtörténjen az emberiség tudatának felébredése. And that is our vision. És ez a mi víziónk. For the largest part of humanity, az emberiség legnagyobb része, humanity has lived with an urge for security, for safety. A biztonságra törekszik, azt keresi mindenben. Conditions of living was very poor, that is, there was danger anytime and every time. Régebb mindig veszélyben éltünk, rossz körülmények So there was this urge for safety. És ezért kialakult bennünk a sürgetés, a hajtás, hogy elérjük a biztonságot. And the other urge that dominated the human species is urge for procreation. És a másik késztetésünk a szaporodás. So these two urges were there in human evolution. It is part of our human evolution for the largest part of human history. És az emberi történelem legnagyobb részében ez volt a két legerősebb késztetés mindig az emberiség számára. The urge for safety becomes the pursuit of security. Törekszünk, vágyjuk, hajszoljuk a biztonságot. And the urge for procreation becomes the pursuit of pleasure. És a szaporodás miatt az élvezeteket hajszoljuk. Around 70,000 years ago, something else happened in humanity's evolution. Körülbelül 70 000 évvel ezelőtt történt valami az emberiség evolúciójában. They began to settle down in places. Elkezdtek letelepedni. Along with it came the urge to control and the pursuit of power. És ezzel megjelent a kontrollálásra való késztetés és a hatalomra való vágy. So these three pursuits are embedded in our human consciousness. Ez a három késztetés, vágy bele van épülve már az emberiség tudatába. The pursuit of security,
Keressük a biztonságot. The pursuit of pleasure. Vágyunk az élvezetekre. And the pursuit of power. És hajszoljuk a hatalmat. Pursuit of security, that is constantly craving for security in life. We don't live in a jungle today. Most már nem a dzsungelben, az őserdőben élünk, de we are not threatened by the wild. Már nem fenyegetnek minket a vadállatok. But definitely we are threatened by the financial situation of the country or the economy of the world. De fenyeget minket az ország vagy a világ gazdasági helyzete. Or the financial condition of your household or the condition of your organization which you're part in. Vagy a háztartásodnak a pénzügyei, vagy a cégedé. So there is a constant longing for security. Folyamatosan vágyakozunk a biztonságra. And feeling very uncertain about life. És nagyon bizonytalanok vagyunk az életünkkel kapcsolatban. Looking at the pursuit of pleasure, ha megnézzük az élvezetekre való which is törekvést, born out of this urge for procreation, amely abból fakad, hogy késztetésünk van you're a somebody szaporodásra. who's constantly longing for pleasure, Folyamatosan azért szenvedsz, mert vágyakozol. and feeling frustrated that your pleasures are not satisfied. És frusztráltá válsz, amikor nincsenek kielégítve a That is vágyaid. your experience of life. Így tapasztalod meg az életedet. If you look at the third pursuit, which is pursuit for power, Ha megnézzük a harmadik törekvést, you a move into hatalomvágyat, experiencing aggression, itt agressziót tapasztalunk meg, or you live in fear. vagy pedig félelemben élünk. You are either frustrated because your pleasures are not met, Frusztrált vagy, mert nem you're teljesülnek feeling a vágyaid, insecure, bizonytalan you're vagy, constantly craving for security. folyamatosan vágyakozol a You are biztonságra. either in the place of feeling aggressive about life, Agresszívan állsz az élethez, or you live in fear, Vagy pedig- terrified about life. félsz, rettegsz az élettől. 99.99% of humanity knows only these experiences. Az emberiség 99,99%-a csak ezeket a tapasztalásokat ismeri. When 99.99% of humanity, you know only these experiences, you live only experiencing these emotions again and again in life. Ezért ez a 99,99% az emberiségnek csak az ehhez fűződő érzelmeket, érzéseket tudja megtapasztalni az életében. There is a deep meaninglessness that sets in. És ez odáig vezet, hogy teljesen értelmetlennek tűnik Because az you're élet. truly not living life. Mert nem éljük valójában az életünket. Life feels like a burden. Az életet tehernek Life tapasztaljuk. feels meaningless. Értelmetlen az élet. Life feels purposeless. Céltalan az élet. Life feels there is nothing to look forward to. Azt látjuk, hogy nincs már mire várnunk az életben. You become sad, Szomorúvá válunk, you feel lonely, magányossá and you're depressed. és depresszióssá. But is human consciousness only limited to these experiences? De vajon az emberi tudat erre van korlátozva, hogy csak ilyen megtapasztalásai lehetnek? Are we missing out on something greater? Nem maradunk le mindeközben valami nagyszerűbbről? Human experiences is not limited to these three alone. Az emberiség tapasztalása nincs erre a háromra Around korlátozva. 70,000 years ago, around the same time when human being began to pursue power, around the same time, we developed mirror neurons. 70 000 évvel ezelőtt, amikor elkezdtünk hatalomra vágyni, egyéb neuronokat And the is mirror neurons kifejlesztettünk. allowed us to feel the other. És ezek a neuronok, idegsejtek So lehetővé the teszik, hogy separation megérezzük between a másikat. one and the other becomes very thin. Azért, hogy egyre keskenyebbé, vékonyabbá váljon az elválasztódás That is an az egyének experience között. of connection where you can find fulfillment about life. Ez a kapcsolódás megtapasztalása, amiben beteljesedést találhatsz. Evolution did not stop there also. Az evolúció itt nem állt. There are sages and saints who experience profound states in consciousness. Vannak olyan bölcsek és szentek, akik nagyon mély tudatállapotokat They tapasztaltak meg. experienced being in flow with life. Megtapasztalták, milyen flowban, áramlásban They lenni az élettel. experienced awakened states of being a Megtapasztalták witness. a szemtanú felébredett They began to tudatállapotát. live in the moment. El tudtak kezdeni megélni a They are pillanatokat. fully present to the moment with intensity and awareness. Intenzív tudatossággal, teljes
teljes mértékben jelen tudtak lenni az adott pillanatban. And they also experienced states of oneness. És meg tudták tapasztalni még az egység tudatállapotát is. Luckily, these sages and saints have had this experience. Szerencsé, hogy ezek a bölcsek és szentek Not részesültek ilyen limiting tapasztalásban. human consciousness to the pursuit of power, pleasure and safety alone. Mert ez mutatja, hogy az emberi tudatosság nem korlátozódhat ezekre a háromra, késztetésre, a biztonságra, vágyakra, hatalomra. As long as your experience is limited only to the power, pleasure and security, life feels as though you have wasted it. Úgy érzed, hogy elfecséreled, elpazarod az életedet, ha erre a háromra korlátozod a tapasztalásaidat. Internally you feel there is no nourishment, your body has lost its vitality and energy. Azt érzed, hogy nincs elég vitalitásod, életerőd, energiád. When you wake up in the morning, you're not looking forward to life because for you life feels like a chore. Amikor felébredsz reggel, nem várod a napod, nem várod az életed folytatását, mert úgy érzed, hogy ez csak egy kötelezettség. You feel there is nothing to look forward in life. Azt érzed, hogy nincs már mire várnod az What is életben. engulfing every experience of life is loneliness, És minden tapasztalásodat áthatja a magány, boredom, az unalom, monotonous, a monotonitás, and meaninglessness. és az értelmetlenség, céltalanság. Should we limit our experience only to this? Or should we open our consciousness to the greater experience of life? Valóban ezekre kell, hogy korlátozódjanak a tapasztalásaink, vagy megnyitjuk a tudatunkat a nagyobb, nagyszerűbb dolgok megtapasztalására? Enlightenment is no new invention. A megvilágosodás nem egy új találmány. It has been probably the oldest pursuit of humanity. Valószínűleg ez a legrégibb, legősibb célkitűzése az emberiségnek. Enlightenment is also the ultimate experience of a human being. Valamint a megvilágosodás a legfelsőbb, legmagasabb tapasztalást, amit elérhetsz emberként. The ultimate experience the human being can have in this body with this brain. Ezzel az aggyal, ebben a testben, emberként ez a legmagasabb szintű dolog, a megvilágosodás, amit elérhetsz. Throughout ages, we have seen the rise and fall of many civilizations. We have seen the arising and falling of different lifestyle, different culture, different religion. But this one pursuit of humanity has lasted forever. Láthattuk az évezredek során, hogy korszakok során, hogy civilizáció, kultúrák jönnek, mennek, megjelennek, tűnnek el. Az egyetlen változatlan dolog, ez a megvilágosodás volt, amelyet mindig kerestünk. If you have asked this question to yourself, what am I doing with my life? Ha felteszed a kérdést magadnak, mit csinálok én az életemmel? Or is this all to life? Vagy erről szól csak az életem? Or am I missing out on something greater that is there in life? Vagy van még valami több, valami nagyobb az életben, amiről én most épp lemaradok? Please know that you are longing for that one complete moment of awareness and awakening. Ha ezt már valahol feltetted magadnak, akkor tudd, hogy erre vágysz, erre egy teljes pillanatra. What you're truly longing is to live completely to this moment. Arra vágysz, hogy meg tud teljes mértékben élni az adott pillanatot. Enlightenment has been a pathless land. A megvilágosodás egy olyan út, amelyet nem volt még kikövezve. At ACAM we have created a path for every one of you. Az ACAM-ban pedig mi kiköveztük nektek az ösvényt. A 5-stage path. Ez egy 5 szakaszból álló út ösvény. Do you want to know? Szeretnétek tudni az 5 részt? The first stage is being conscious. Az első lépés, amikor tudatos vagy. That is, you're conscious of your actions that you perform and the words that you use. Tudatos vagy a cselekedeteidre, szavaidra. You know that you belong to an interconnected web. Tisztában vagy azzal, hogy egy összekapcsolt háló része vagy. You're not separate individuals. Nem egy elválasztott egyén vagy. And you know your actions impact the web, and being part of the web, your actions are going to impact you as well. És tudod, hogy a cselekedeteid kihatnak a hálóra, és a háló visszahat rád. So say you're performing a kind action,
the kind action is going to create a positive impact. Ha jót teszel, annak pozitív hatása lesz a hálóra. Say you're performing an unkind action, the unkind action is going to leave a negative impact. Ha rosszat teszel, negatív hatással lesz a hálóra. A negative impact on the well-being of others. A háló azt jelenti, hogy mások jóléte. You're conscious to know that. Te tudatos vagy arra, tisztában That vagy is the ezzel. first stage. Ez az első lépés, az első szakasz. That being said, how many of you are conscious? Ki az, aki itt tart? Ki az, aki tudatos ezekre? Good. It's important to recognize where we are. Nagyon fontos felismernünk, hogy hol tartunk. The Melyik second, szakaszban. the second stage is, yes, got it, being aware. A második lépcsőfok az éberség. So here true spirituality begins. Itt kezdődik a valódi spiritualitás. That is, you're aware of your state that leads you into performing that action. Éber vagy arra, hogy milyen az a tudatállapot, amelyből végrehajtod a tetteidet. When I say state, it is your inner experience. A tudatállapot itt azt jelenti, hogy mi a belső Your megtapasztalásod. thoughts, your emotions, the energy that courses within you, that inner experience A is your belső state. energiád, minden, ami belül van, ez az belső állapotod. In the second stage, you are aware of your state of being. Éber vagy arra, hogy milyen a létállapotod, a tudatállapotod. That is, when you perform a kind action, you are aware of your state of, say, gratitude or appreciation or connection that you are experiencing within that leads you into performing those kind actions. Tehát például, ha jót teszel, közben éber vagy arra, hogy milyen állapotból végzed ezt, hálából, szeretetből, kapcsolódásból, és tisztában vagy vele, hogy ez az állapot váltja ki a cselekedetedet. Say you're performing unkind actions, Vagy ha rosszat teszel, you are aware of your state of, say, hurt or disappointment or anger that led you into performing those unkind actions. éber vagy arra, hogy milyen állapotból hajtottad végre a cselekedetet, csalódottságból, So, fájdalomból. in the second stage, you are aware of your state of being. Tehát itt a második lépésben éber vagy arra, hogy milyen a létállapotod, a tudatállapotod. Here I would like to share with you a very important insight which Sri Krishnaji shares with the world. Szeretnék most megosztani veletek egy fontos felismerést, amit a férjem Krishnaji szokott mesélni. Every one of you live either in a state of suffering or a state of no suffering at this very moment. There is no third state. Minden egyes ember két állapotban élhet csak, vagy a szenvedő, vagy a szenvedésmentes állapotban, és nem létezik harmadik állapot. So at this very moment you're experiencing a suffering state or a state of disturbance where internally you're feeling disturbed or stressed, or you are living in a space of no suffering, which is calm, peace, love, connection to start with. Tehát minden pillanatban vagy a szenvedés állapotát tapasztalod meg, ami fájdalom, düh, harag például, vagy a szenvedésmentesség állapotát, ami lehet béke, öröm, nyugalom például. Again, I would like to make a clear understanding for you that suffering is not, I'm not referring to sadness and depression alone. I'm talking about any state in which you experience an inner discomfort. It could be anger. Nagyon fontos megjegyeznem, hogy a szenvedés az nem csak azt jelenti, amikor depressziós vagy szomorú vagy, hanem nagyon sok egyéb állapotot is, például amikor dühös vagy. It could be anger, it could be fear, it could be hurt, it could be jealousy, féltékeny vagy, megbántott, guilt, bűntudatos regret, sajnálkozol, disappointment. csalódott vagy. All these states in which you experience an inner disturbance is a suffering state. Minden egyes érzés, amikor belül zaklatottságot, kényelmetlenséget tapasztalsz, az mind a szenvedés állapotába tartozik. So what Sri Krishnaji is sharing is, you are at this moment either nurturing a no suffering state
or you are fueling a suffering state. That is what is happening within you in this moment, and there is no third state. Tehát, ahogy Krishnaji tanítja, minden pillanatban, így ebben a pillanatban is, vagy éppen a szenvedés állapotában vagy a szenvedésmentesség állapotában, és nem létezik harmadik állapot. And the no suffering state we would classify into 3 distinct states. A szenvedésmentes állapotot továbboszthatjuk 3 állapotra. It could be a beautiful state of experiencing love, joy, connection, appreciation, gratitude. Ez lehet a szép állapot, amikor megtapasztaltad a szeretetet, örömet, kapcsolódást, hálát. It could be transcendental states of experiencing the greater power, experiencing bliss, experiencing great love. Emellett van a transzcendentális állapot, amikor nagyszerű örömet, boldogságot, szeretetet tapasztalsz meg. Or it could be enlightened states of feeling one with the entire existence. És efelett van a legfelső, a megvilágosodott állapot, amikor azt tapasztalod, hogy egy vagy minden létezéssel. Do you all understand a suffering state and a no suffering state? Értitek a különbséget a szenvedés és szenvedésmentesség állapota között? What is the state you have been experiencing within you for the large part of, say, today? Nézzétek meg a mai napotokat. Ennek nagy részében, vajon melyik állapotban voltatok? Is it a state of suffering or is it a state of no suffering? A szenvedés állapotában, vagy a szenvedésmentességben? You don't know what state you've been in? Nem tudjátok, milyen állapotban voltatok? Because your inner experience is going to determine the quality of your life. Mert a belső megtapasztalásod az, ami meghatározza az életminőségedet. Right? When you are internally disturbed, you can't experience anything that is beautiful. Mert amikor belül zaklatott vagy, nem tudsz semmit megcsodálni. You can't be present to the flower, you can't be present to your partner, nem you tudsz can't jelen be lenni a virágra, a alive to your párodnak, child. a gyermeked számára sem vagy jelen ilyenkor. Your suffering state distorts reality. Torzítja a valóságodat, a szenvedésed. Doesn't allow you to experience reality. Nem engedi, megakadályozza, hogy megtapasztald It a is a valóságot. very uncomfortable inner experience with which you are living your life. Ez egy nagyon kellemetlen belső tapasztalás, és így éled az életedet. But still you live in it. De mégis ebben élsz. Why? Miért is? How many of you are recognizing that you're spending a large part of your time, your everyday life in a state of suffering? Ki az, aki most itt meglátta, felismerte, hogy élete napjai nagy részét szenvedés állapotában tölti? It is beautiful to recognize. Nagyon szép, ha ezt fel tudod ismerni. I will explain to you how important it is for you to live free of suffering. Nagyon fontos, hogy szenvedésmentesen Why do you tudjatok élni. suffer? Miért szenvedtek? Why do you think you suffer? Mit gondoltok, miért szenvedtek? When things don't go well, you suffer, right? Amikor nem mennek jól a dolgaitok, akkor ugye szenvedtek. Or when things don't go the way you want it to go. Vagy amikor nem úgy mennek a dolgok, ahogy ti szeretnéd. Or your partner is not behaving the way you want her or him to behave. Vagy amikor a párod nem úgy viselkedik, hogy elvárod tőle. Or your child is not moving towards success the way you want him or her to work very hard. Vagy amikor a gyereked nem olyan sikeres, mint ahogy Or you're not szeretnéd. experiencing a financial abundance like how it is probably easy for some of your friends. Vagy amikor nincs annyi pénzed, olyan anyagi bőséged, mint a barátaidnak. You move into a space of suffering. Akkor belekerülsz a szenvedés állapotába. Yes? Ugye? But the question is, how long will you stay in that suffering? De a kérdés az, hogy milyen sokáig maradsz ebben a szenvedésben. Because every moment that you are immersing in a state of suffering, Mert minden egyes pillanat, amikor elmerülsz a szenvedésben, you're getting habituated into it. akkor egyre inkább hozzászoksz, megszokod ezt az állapotot. Your suffering state becomes an addiction. A függőségeddé válik a szenvedés. Your suffering state becomes your comfort zone. Ez válik a komfortzónáddá, a szenvedés maga. Though it is a very uncomfortable experience, you live in suffering because
you're used to it. Habár ez egy nagyon rossz, kellemetlen megtapasztalás, mégis ebben élsz azért, mert már annyira hozzászoktál. Is this clear? Ezt értitek? To have a challenge, to have a problem, to see your expectation that is not being met. These are all situations in problémáid vannak, nehézségeid vannak. Ezek a helyzetek mindig ott lesznek az életben. Do you need to be in suffering? De ettől kell neked szenvedni? And what happens when you are in suffering is what I want to explain to you. Most elmesélem, hogy mi történik, amikor szenvedsz. You might believe that your suffering state is within yourself. Azt gondolod, hogy a szenvedés ott van benned. But the truth is, your suffering state is impacting the flow of life. De ez a szenvedés állapota nem csak benned van, hanem kihat az élet áramlására. Your suffering state is creating a reality. It is manifesting a reality. Ez teremti a valóságodat, manifestálódik valóságként a szenvedés. And the characteristics of the reality that is manifested because of your suffering state is, it is problems, és miket manifestálsz? It is chaos, problémákat, káoszt, it is obstacles, akadályokat a szenvedésed által. There is a law of consciousness that I want every one of you to understand over here. Nagyon fontos, hogy megértsétek a tudat törvényét. You can believe that you are separate, that you have a separate body. Gondolhatod, hogy egy But in the transcendental realm, we belong to this one field of consciousness. De a transzcendentális síkon mindannyian egy tudathoz tartozunk, egy tudatossághoz. We are connected in this field. Ebben a tudatossági mezőben mindannyian össze vagyunk kapcsolva. And it is a very intelligent field. És ez egy nagyon intelligens mező. And there is constant communication happening in this field. És ebben a tudati mezőben folyamatos kommunikáció zajlik. There is one zajlik. species that is communicating with the other species. A fajok kommunikálnak egymás között. That is in the hills in Ekam there are ferns. Az Ékam körüli hegyekben. And the ferns opens its pores only when a particular bird sings. Van egy olyan virág, ami csak akkor nyílik ki, amikor egy bizonyos madár énekel. There is a communication between the bird and the ferns. A madár és a virág egyfajta módon So there is kommunikál. communication in this universe that is palpable at every level. Tapasztalható az univerzum kommunikációja minden szinten. There's communication between one species and the other. There is communication between all the species and the whole. Az összes faj kommunikál egymással és az egésszel. How do you think we human beings are communicating? Mit gondoltok, mi emberek hogyan kommunikálunk? With our heart? Without heart? Szívvel? Yes, yes, little boy. With telepathy? Telepathy. What is that? In Hungarian language. In Hungarian language. We communicate in Hungarian language. Oh, so sweet. You are communicating to this vast fabric of consciousness with your state of being. A tudatállapotoddal kommunikálsz ezzel a hatalmas tudati mezővel. You probably could be a person who's been well trained in etiquettes and behavior. Lehet, hogy nagyon jól nevelt, vagy jól tudsz viselkedni. Or you are well mannered, or you speak very sweet words. Vagy nagyon kedvesen beszélsz, jó modorú vagy. But internally, if you are screaming of suffering, that is what is getting communicated to this fabric of consciousness. De hogyha belül ordít belőled a szenvedés, akkor ezt kommunikálod ki a tudati hálóba, a tudati mezőbe. In a suffering state, you are communicating to this fabric of intelligence. You can call it God, you can call it divine, you can call it universal intelligence, however you're comfortable with. What you're communicating to this fabric of intelligence is that you're opening up your life to problems and chaos. És ha szenvedsz, akkor azt kommunikálod ki ennek az intelligens mezőnek, amit hívhatunk univerzális intelligenciának, Istennek, Isteninek, hogy nyitott vagy a problémákra, a káoszra. That being said, ezt hallva, the corollary also holds true. The corollary, the same thing seen differently.
Amikor ugyanazt valami The másképpen same law látunk, seen differently. The same law of consciousness, when you see it differently, ugyanezt a törvényt, ha fordítva nézzük, when you live in a no suffering state, ha a szenvedésmentes állapotban you élünk, are communicating to this vast fabric of life, of akkor intelligence, ehhez az intelligens that you are életmezőhöz open to order and harmony to flow into azt your life. kommunikáljuk felé, hogy nyitott vagyunk a rendre és a harmóniára. Are you able to see this entire situation? Látjátok ezt a helyzetet? Ezt See, a an szituációt? external problem has pushed you into suffering. Egy külső probléma megjelenése When you beletolt live in téged a that state of szenvedésbe. suffering in order to find solutions to the external problem, because you are in a state of suffering, you only see these problems mount in life. És ebből a szenvedő állapotból próbáld megoldani a problémádat, de ezáltal csak elmélyül a szenvedésed, és a problémáid is csak felhalmozódnak. That is why it is extremely important that you free yourself from that state of suffering. Ezért rendkívül fontos, hogy megszabadulj a szenvedés Either állapotából. with a spiritual practice, Vagy spirituális gyakorlás or by által, immersing in deep spiritual vagy experiences. spirituális megtapasztalások által, When you awaken to the higher states in consciousness, ami által felébredsz magasabb and tudatállapotokra, when you are enlightened. vagy a megvilágosodás által. That is a step-by-step progress. But as you step-by-step progress in your state, you would see immense blessing flow into your life. Ezeket a tudatállapotokat lépésről lépésre fokozatosan tudod elérni, és minél tovább feljebb haladsz, annál nagyobb áldás fog az életedbe áramolni. Is this clear to every one of you? Ezt értitek? Érthető számotokra? Yes? It is your state that is communicating. A tudatállapotod az, ami kommunikál. And if your state is constantly in a state of suffering, that is the communication you're sending out. És hogyha folyamatosan a szenvedés állapotában vagy, akkor ezt kommunikálod ki. It is very important to hold a spiritual vision for your inner state. Ezért rendkívül fontos, hogy legyen egy spirituális víziód, ami a belső We tudatállapotodra live in a vonatkozik. civilization that is so focused on the external A civilizációnk nagyon a külvilágra to fix the fókuszál. external. Mindig a külvilágot But akarjuk I want you to megjavítani. begin your focus on the inner world. De azt mondom most, hogy vigyétek át a Because it is fókuszotokat a based on belvilágotokra. your inner state, the foundation of your life. That is the foundation of your life. Mert az életetek alapja a belső állapototok. Your state of anxiety or your state of worry, your state of fear Amikor szorongsz, aggódsz, félsz. could be because of the situation that you are experiencing. Ezeket valószínűleg egy külső szituáció okozza, amit átélsz. If it is so, you need to practice and do the serene mind practice. Ekkor a csendes elme gyakorlatot kell, hogy végezd, ezt tud segíteni. It gives you an experience of returning to a place of calm. Ez vissza tud téged vinni a nyugalom állapotába. But sometimes this experience of anxiety is something that probably is because of the experiences you've had in your past as you were growing up. De lehet, hogy azért szorongsz, mert a múltban voltak, a gyermekkorodban például olyan tapasztalatok. Or it could be something that is passed on to you from your past generations, from your ancestors, from Vagy your valami miatt, grandparents. amit a szüleidtől, nagyszüleidtől, őseidtől örököltél. Ez Or is kiválthatja great-grandparents. a szorongást. You Jöhet az need a ősöktől is. powerful healing to happen. Ebben az esetben nagyon erőteljes gyógyulásra van szükséged. You need a deeper process. Ilyenkor már mélyebb folyamat tud segíteni. But wherever your suffering is coming from, De bárhonnan is fakadjon a it is szenvedésed, important that you are liberated from that state of suffering. a legfontosabb, hogy megszabadulj a szenvedés állapotából. There are several stages of spiritual growth that can happen to you. A spirituális fejlődésnek különböző szakaszait tapasztalhatod But meg. you need to start. De el kell kezdened valahol. At least start with a simple practice. Ha mással nem, a legegyszerűbb gyakorlattal kezd el, kérlek. Awaken to the beautiful states in your consciousness. Ébredj fel a tudatodban a szép állapotokra. I lead people all over the world into a mystic manifest journey every month. Minden egyes hónapban a világ összes Where országában people- vezetem a Where people manifestet, join online.
online csatlakoznak az to emberek, immerse in a spiritual experience, és elmerülnek egy nagyon mély to spirituális immerse in a mystic megtapasztalásban. process. Egy misztikus folyamatba So vezetem in őket. this mystic process, I lead people to awaken to a beautiful state in consciousness. Elvezetem az embereket, hogy felébredjenek a szép állapotra a tudatukban. And as they awaken to one particular state, a beautiful state in consciousness, they receive the gift from the universe, they receive a particular gift. És amikor felébrednek a tudatukban a szép állapotra, akkor az univerzumtól kapnak valamilyen ajándékot. Manifest happens once every month. It happens for 12 full months. A manifest minden hónapban egyszer van, And évente every month 12-szer. focuses on one particular dimension of life as you immerse in one particular experience of awakening to a beautiful state. És mindig a szép állapot különböző dimenziájára segítek nektek felébredni az életetek különböző aspektusaiban. People manifest achievement. People Sikereket. manifest purpose, Életcélt, family harmony, családi harmóniát, to be an awakened parent, felébredett manifest párkapcsolatot, health, szülőséget, manifest wealth. egészséget, There are bőséget 12 teremtünk. dimensions that you would experience as you immerse in beautiful states of consciousness. 12 különböző témába merülünk el, és ébredünk fel a szép állapotra. As your heart awakens, immersing in beautiful states again and again, that is when you are in the third stage, which is transformation. És így tudsz belépni a spirituális út harmadik lépésére, ami az átalakulás, ha minél többször megtapasztalod a különböző szép állapotokat. So the first stage is being conscious. Tehát az első lépés volt a The second tudatosság, stage is being aware. a második az éberség, The third stage is a transformation. harmadik pedig az átalakulás. As your heart becomes awakened to beautiful states in consciousness, Ahogy a szíved felébred a szép tudatállapotokra, your heart experiences a powerful healing. hatalmas gyógyulást tapasztal meg a It is szíved. like your heart becoming awake. Ez olyan, mint a felébredne a szíved. And having a heart that is awake, you're capable of healing another. És felébredett szívvel képes vagy másokat is You meggyógyítani. yourself experience healing, Te magad is megtapasztalod a gyógyulást, and you also heal your relationship. és meggyógyítod a kapcsolataidat. You heal your life. Meggyógyítod az életedet. You can feel the other. El tudod kezdeni megérezni, You can connect érezni with the a other. másikat, Because összekapcsolni a as the másikkal. suffering state, I wouldn't say disappears, as the suffering state dissolves slowly, Mert ahogy lassanként as you have a feloldódik benned consciousness a szenvedés, that experiences more and more of beautiful states, annál több your szép állapotot tapasztalsz heart meg. is awake and you experience immense healing. Egyre inkább felébred a szíved, és egyre nagyobb gyógyulást tapasztalsz. So that is the third stage. Ez tehát a harmadik lépés. The fourth stage A negyedik lépés is awakening. a felébredés maga. Throughout one's life, you experience living life under the grip of the mind. Életünket úgy éljük, hogy az elme szorításában, az elme markában vagyunk. You are enslaved by the mind. Az elme rabszolgái vagyunk. You are compulsively pushed to a past experience or the future, and your mind does not allow you to be in this present moment. Az elme kényszeresen belevisz téged a múltba, vagy a jövőbe, és nem engedi, hogy megtapasztald a In jelen awakening, pillanatot. you go beyond the mind. A felébredés során túl tudsz lépni You az élmén. experience every moment. Meg tudsz tapasztalni minden egyes You are pillanatot. present to life. Jelen vagy az életre. There is awareness that you bring in experiencing one complete moment. Minden egyes pillanatot teljesként tudsz You megtapasztalni. experience the divine. Megtapasztalod az Istenit. You experience great bliss. Hatalmas boldogságot tapasztalsz. And you experience every arising that happens within you. És megtapasztalsz You are mindent, a witness to it. amikor valami felmerül, megjelenik benned, kívülről szemtanúként látod. Awakening is actually a glimpse of an enlightened experience or an enlightenment experience. A felébredés nem más, mint rövid bepillantás, betekintés a megvilágosodásba. When you move beyond the prison of the mind, when you begin to live reality in the moment, Amikor kilépsz az elme börtönéből, és elkezded megélni a pillanatot, you know for your experience, you know for sure, it's not my words, that there is a different reality. akkor meg fogod látni, te magad tudni fogod, hogy létezik egy másik valóság. And your consciousness opens up to a new reality. És erre az új valóságra
ahol megnyílik a tudatod. And when you experience awakened states, és amikor megtapasztalod a felébredett something állapotokat, very magical unfolds in life. valami nagyon csodálatos dolog kezd el kibontakozni You az are not életedben. struggling with life. Már nem harcolsz az élettel. Life doesn't feel like a bed of uncomfortable situations. Az életre már nem úgy tekintesz, mint kényelmetlen helyzetek sorozatára. But in that awakened state, you feel you are the co-creator of this universe with the divine. Azt érzed, hogy az univerzum társteremtője vagy az Istenivel együtt. You effortlessly move towards your destiny. És erőfeszítés nélkül haladsz a sorsod felé. In that state of awakening, you don't feel that you are held up by some karmic force that is not allowing you to move forward. Ekkor már nem érzed azt, hogy lekötnek, megkötnek, hátráltatnak karmikus erők, és nem engedik az előrejutásodat. In that awakened state, you do not feel that you're moving 2 steps forward and moving back 3 steps. Ebben a felébredett állapotban már nem azt érzed, hogy előre lépsz 2, de aztán 3 In that hátra. awakened state, life feels magical. Varázslatossá válik az életed a felébredett állapotban. Your arms become, or you become the extended arms of the divine. Az isteni kiterjesztett karjaivá válsz. And you sculpt a very beautiful destiny. És egy csodálatos sorsot formázol magadnak. That is the 4th stage. Ez tehát a 4. lépés. And then you are in the 5th stage, which is enlightenment. És ekkor elérünk az 5. lépéshez, ami a megvilágosodás. So what is enlightenment? Mi is a megvilágosodás? It is the total cessation of suffering. A szenvedés teljes megszűnése. Every propensity that leads you into suffering is weeded out of your consciousness. A tudatodból kitépünk, kigyomlálunk minden olyan tényezőt, ami szenvedésbe tolna All téged. your limiting identities are dissolved. Minden korlátozó identitásod feloldódik. There is no craving, there is no fear. Nincs benned sem sóvárgás, sem You félelem. experience pure bliss. A tiszta boldogságot tapasztalod. And you live every moment in intense awareness. És intenzív tudatossággal élsz meg minden pillanatot. You experience being one with the entire universe. Azt tapasztalod, hogy egy vagy a teljes univerzummal. Or you believe the entire universe is you. Azt látod, hogy az egész univerzum te vagy. There is no separation between you and the other. Nincs elválasztódás, nincs határvonal közted és a másik között. That is the 5th stage, Ez tehát az 5. lépés, which is enlightenment. a megvilágosodás. Which stage are you in? Ti hol tartotok? Melyik lépésben? It will be very beautiful to know yourself and recognize where you are. Mindenki vizsgálja meg magát és ismerje föl, hogy hol tart épp. And where you should be led to. És hogy hova szeretné, hogy elvezessük. Should you be led to the healing of your heart? Szeretnéd, hogy elvezesselek oda, hogy Should meggyógyul a you szíved? be led to the next step of moving into awakening? Vagy szeretnél felébredni? Or if you're already there, do you want enlightenment? Vagy ha már ott vagy, akkor szeretnél megvilágosodni? We have created a step-by-step path leading you up to enlightenment. Kiköveztük az ösvényt lépésről lépésre nektek, mely elvezet titeket a There are megvilágosodásba. several practices that you can adhere to for the 2nd stage, where you have to gain awareness of your state. Számos gyakorlatunk van a 2. szinten, ahol növelni tudod az éberségedet. Everybody can become part of the manifest mystic journey right from here in your homes in Hungary, A connecting 3. online. szinten bárki becsatlakozhat a havi manifest hívásokba az otthonából, innen Magyarországról, online. I travel all over the world, all across at least the important cities of the world, leading people through the 4-day journey towards awakening, the field of awakening. Beutazom a világot, folyamatosan járom a világ nagyvárosait, és elvezetem az embereket egy 4 napos utazás során a back in felébredésbe. India, seekers are led through a powerful journey of enlightenment. Indiában pedig nagyon erőteljes, mély megvilágosodási folyamatokat tartunk. Let me share with you a journey of a person, one person. Mesélek egy embernek az útjáról, spirituális utazásáról.
I met him in Japan. Japánban találkoztam vele. And when I met him, his condition was very bad. Amikor találkoztunk, nagyon rossz állapotban volt. He had a startup with a brilliant idea. Volt egy nagyszerű ötlete, erre startupot but it grew alapított. to an extent and then after which it refused to grow. De egy bizonyos szint után már nem fejlődött a cég. At that point he was struggling that his idea, such a brilliant idea, is not getting translated to success in an organization. Nagyon szenvedett attól, hogy a nagyszerű ötletét nem tudja sikerre vinni. The people in his company were not tuned. They were backbiting, there was politics. They were not tuned to the vision. A cégében a többi ember nem volt ráhangolódva az ő víziójára, és At the same time, he had a very poor relationship with his wife. És mindeközben nagyon rossz volt a And kapcsolat he a was feleségével struggling is. a lot. Nagyon sokat küzdött ezek And miatt. deep within him, he was also fueling suicidal thoughts. És már öngyilkossági gondolatokat érlelgetett So magában. recognizing his state, that current condition, which was then, a dear friend of him actually pulled him to the field of awakening that I led in Japan. És Japánban tartottam ezt a 4 napos utazási, elmerülési kurzust, ahova egy barátja elhozta őt, He was látva az literally állapotát. compelled to be in the field of awakening. Elhozta őt a felébredés mezejére. And the first day, as he was listening to me, as he was contemplating and reflecting, nothing really entered him. Első nap, hogy hallgatott engem, vizsgálta magát, figyelt, nem történt vele semmi. The only question that came up again and again is, how is this going to help me? Folyton csak azt kérdezgette magától, How hogy what fog she's nekem ezt speaking going to segíteni. help my life? Amit én mesélek, az hogy How fog what nekem this lady is segíteni. speaking going to help my organization? Az én cégemnek hogy fog Preethaji That was the segíteni. only question that was going in her. Csak ez a kérdés In him, pörgött sorry. benne. Then the end of the day, there was a powerful spiritual experience he had, a powerful connection with the divine he experienced. Majd egy nagyon mély megtapasztalása volt, ahol összekapcsolódott az Istenivel. And at that moment, he realized that he was not alone in this universe. Ebben a pillanatban felismerte, hogy ő nincs egyedül He ebben az felt univerzumban. held, he felt supported by the vaster intelligence, by the divine. Érezte, hogy ez a nagy intelligencia, az isteni támogatja és tartja őt. He said after that one experience of connecting with the divine, the suicidal thought that he had been secretly fueling within himself, it fell away, it disappeared. És azt mesélte, hogy ez az egyetlen isteni megtapasztalás odáig vezetett, hogy azonnal eltűnt belőle maradéktalanul az öngyilkossági It is not szándék. that he worked hard to dissolve it, but it just disappeared from his consciousness. Nem dolgozott ezen, nem akarta feloldani, egyszerűen csak eltűnt a tudatából. After that field of awakening, the whole COVID situation set in. A felébredés mezeje után beütött a Covid But helyzet, he continued to grow spiritually by being engaged with all the programs that were happening from ACAM. de ő továbbra is folytatta a spirituális útját, az ékam közvetítések. Online. Online He was part of the közvetítéseken. Every Manifest. He was part of the field, the 5 awakening journey that we led. So he's part of every program that happened. Az összes manifesten és az 5 felébredésen is folyamatosan részt vett a Covid 2.5 years had got completed. 2,5 év eltelt. And then he looked back at his life. Visszatekintett az életére. That vision which it was his, he was not striving that vision gets succeeded. És a víziója nem jutott sikerre. It was not about his success or his failure. De már nem is az volt a kérdés, hogy sikeres It was a leszek, brilliant idea of actually helping many animal lives. Az ötlete egy olyan ötlet volt, hogy állatok életét He saw that segítse. vision got the team, the entire organization got tuned to that vision as he freed himself from suffering states. És ahogy a 2,5 év alatt folyamatosan egyre több szenvedés állapotától megszabadult, úgy hangolódott rá a kollégái, a csoportja, egyre inkább az ő As he ötletére. immersed in beautiful states in consciousness, he saw synchronicities happen in his life. És azt kezdte látni, hogy egyre több szinkronicitás történik az életében, And minél towards szebb állapotba került. the end of the pandemic, És a vírus végére his company had grown 400%. 400%-ot Which was truly teljesített big. a cége. Hatalmas javulás volt. And then as soon as the Indian borders opened up, he was the first one to jump in for the enlightenment journey, the 4-week journey.
És utána, amikor megnyíltak újra a határok, ő volt az egyik első jelentkező, aki a 4 hetes megvilágosodási The útra enlightenment eljött journey that Indiába. happens in India, which is called tapas, is a 4-week journey. Ez egy 4 hetes utazás a megvilágosodásba, úgy hívjuk, hogy tapasz. And on each week, there is one particular night called the tapas night. És minden egyes héten van egy nagyon különleges éjszaka. Ezt úgy hívjuk, hogy a tapasz éjszakája. Tapas means the sacred inner fire. A tapasz jelentése a szentséges Tapas belső also tűz. means being in the heart of God. És azt is jelenti, hogy jelen lenni Isten So on szívében. one night of the week, the seekers meditate and contemplate all night after receiving a powerful mukti diksha from Sri Krishnaji. Ezen a napon egy nagyon erőteljes mukti diksát, megvilágosodási áldást kapnak a résztvevők Krishnajitől, és utána egész éjjel a hegyekben meditálnak. As the person is meditating after receiving the diksha, he is looking up at the tree on top of his head. És utána, a diksa után szemléli az ember a fákat, He sees that he is the tree. és ahogy nézi a fákat, azt látja, hogy egy velük. He says, Hogy I ő a am fa. Shinya, that is the tree. Én vagyok a fa. But that experience continues. De ez még mélyebbre megy az a He tapasztalás. looks at a fellow seeker next to him. Ránéz arra, aki He mellette ül, sees that he is the fellow seeker. és azt látja, hogy az is ő. And then again he says, this is Shinya, that is somebody else. És nem azt látja, hogy az ott valaki más. He looks at the plants, he feels he's the plant. Ránéz bármilyen növényre, és azt He érzi, looks hogy ő a at the növény. birds, he feels he's the bird. Ránéz a madárra, azt látja, hogy ő a madár. He is all life. Ő minden életforma. I don't know if you're familiar, but it is a powerful, enlightened state of Tattvamasi. Van egy nagyon erőteljes, megvilágosodott állapot, úgy hívják, hogy Tattvamasi. The sages have described these states. Az ősi bölcsek már leírták ezt az állapotot, Today, Shinya is experiencing that state. és ezt megtapasztalták. He's not in the forest now. He's not in the forest meditating now. He's gone back to his life in Japan. Ez a japán ember már nem az erdőben él, visszatért az életébe. But he Japánba. lives in that state, Mégis ebben a tudatállapotban éli az creating életét. a difference, creating a beautiful impact in his life, the life of his children, the life of his community. És ebből az állapotból hat az munkatársai, a gyermekei, a közössége életére. If you looked at this entire experience of this individual, Ha megnézzük az ő it megtapasztalását, started off from a state of deep suffering. nagyon mély szenvedés állapotból And indult, today he is in a state, an enlightened state of ma consciousness. pedig megvilágosodott tudatállapotban él. And that is the journey which every one of you have to make. És ez az az utazás, amelyen nektek is végig kell menni. And what the world needs today is enlightened human beings. És most a világnak leginkább megvilágosodott emberekre van It is the szüksége. solution for every problem, every obstacle that you are facing in life. Ez a megoldás minden problémára és akadályra, amivel szembesülsz az életedben. It is also the solution and for all the crises that the world is facing today. És a világ összes krízisére is ez a megoldás. So our vision is to have 80,000 enlightened beings. Tehát ezért ez a mi víziónk, hogy 80 000 megvilágosodott lény legyen. I would wish each and every one of you to be enlightened. Azt kívánom, hogy ez mindannyiótokkal megtörténjen, hogy mindannyian megvilágosodjatok. I will be leading you into a powerful diksha now. Most egy erőteljes diksát But adok, before that, de előtte még. are there any questions? Van-e kérdése bárkinek? He's asking if habit is suffering, if we have habits, if we are habituated to something. Any habit is suffering. Minden szokás It is living under the mind. It could be emotional habit, it could be lehet érzelmi szokás, addictions. megszokás, függőség. Every habit is a suffering, and every habit does not allow you to Mert a live megszokás reality. nem engedi, megakadályozza, hogy éld a valóságot, mert Because az it elmén is belül under van. the grip of the mind. Mert az elme A fogságába habituated mind, a mind that is used to habits and addictions, az does elme not know hozzá van what it is szokva to truly live. a szokásokhoz, és nem tudja, hogy lépjen ki belőlük. When internally you are in pain,
Ha belül fájdalomban vagy, internally you are experiencing deep loneliness, restlessness, magányos vagy, meaninglessness, nyugtalan, or céltalan, pain of the past, vagy fájdalmas or disappointment, or vagy sadness csalódott over vagy, something, vagy szomorú, what you want to do is run away from it. akkor el akarsz menekülni ezektől az érzésektől. And running away from that inner pain És az leads you into elmenekülés addictions. függőségekhez vezet. But the problem is, at some point you have to come back to yourself again, right? De egy pontot elérsz, és mégiscsak vissza kell, hogy találjon magadhoz. And the self would continue to grow, and the suffering would continue to grow, becoming monstrous. De a szenvedés csak folyamatosan növekszik, és elhatalmasodik rajtad. Your addiction is not the answer to your suffering. A függőség nem oldja meg a szenvedésedet. Your addiction is not freedom. A függőség nem ad neked szabadságot. Can you talk about the role of the heart on the path of enlightenment? I did briefly mention. Röviden említettem. The már. more you are in a state of suffering, Minél mélyebben vagy your a heart is szenvedésben, dead. annál halottabb a szíved. Your heart is not alive and awake. A szíved nem éber és nem élő. Only when you experience freedom from suffering, Csak ha megtapasztalod a megszabadulást a your heart szenvedésből, becomes alive to the people around you, or Akkor to the ébredsz life fel. around you. akkor kezd élővé válni a szíved más emberek It is számára. only when you are free of suffering, you Csak ha are free megszabadulsz of a the szenvedéstől, preoccupation with yourself. az aggodalomtól, amit magad iránt érzel, ha A ezektől suffering megszabadulsz, state keeps you in a disconnected, gives you a Mert a disconnected szenvedés experience of life. elválaszt az élettől, az élet megtapasztalásától. Once suffering dissolves, Ha your feloldódik heart a comes szenvedésed, alive, életre kell a and you're szíved, able to feel. és akkor válsz You're able to képessé connect. érezni, You're able to kapcsolódni, connect to others' suffering and kapcsolódni respond mások to that. szenvedéséhez, You're és able to reagálni connect to erre. others' joy Mások örömére, and respond to that. és arra reagálni, válaszolni. It is the third stage, which is transformation. Ez az átalakulás szakaszába And from tartozik, there a you need to harmadik move lépéshez. into being awakened, És innen kell felébredni. because when you're awakened, you become a very true seeker. Mert amikor felébredsz, akkor válsz You go valódi all the keresővé. way to enlightenment És így tudsz eljutni fel egészen a megvilágosodásig. when you become a true seeker. De a megvilágosodásba csak a valódi kereső juthat el. Yes. Somebody there. Yeah. Yes. Dear Preethaji, nagyon köszönöm, hogy tegnap lehetőségem volt már találkozni veled. She's very happy for meeting you. Egész nap veled beszélgettem. Today she was talking to you in her mind all day. Nagyon sok kérdésem volt, és aztán napközben meg is válaszoltad belül. She had many questions, and you already answered her questions inside her mind. Okay, that's easy. Ez könnyű így. Az érdekelne, hogy ez a vízió, a 80 000 megvilágosodott, ez egyrészt lehet-e tudni, hogy hány embernek sikerült ez már, és hogy az időben, a víziótok szerint ez hogyan bomlik ki? She's asking about the 80,000 enlightened beings. If you know how many are already realized and how much time it would take according to your vision to reach it. We have millions on this path all over the world, from Japan in the east Az egész világon, to the Japántól Americas in keletig, the west. Amerikákban, nyugaton, több millióan járnak már There ezen are- az úton. There are millions on this path Milliók járnak az trying to ösvényen, address their suffering, akik próbálják dissolving their suffering, próbálják trying feloldani to a awaken their szenvedésüket, heart. felébreszteni a And szívüket. few of them moving into the fourth level, Sokan vannak már a 4-es and a couple szinten, of thousands at the fifth level. és néhány ezren vannak az 5-ös szinten a So megvilágosodásban. we see at least another 20 years for this vision to manifest. Azt látjuk, hogy körülbelül 20 év, míg beteljesedik a víziónk.
We believe that as more people become enlightened, minél több ember megvilágosodik, the state would be easier for others. annál könnyebb lesz a többieknek elérni ezt a tudatállapotot. But we need to reach that minimum number. De el kell érnünk ezt a minimum számot. So that was a question I didn't answer you inside. Ezt akkor ugye megválaszoltam ezt a kérdést. Azt szeretném kérdezni, hogy hogyan kezeljük a test szenvedéseit, amit fizikailag érzünk. Tehát nem a lelkünk, az érzéseink, hanem amit fizikailag, egy baleset, egy betegség. How can we deal with physical pain, physical suffering, like sickness or accident? So physical injury. See, we need to have, I did mention, but let me go a little deeper. We need to create a clear distinction between problem and suffering. Erről már kicsit beszéltem, de most mélyebben belemegyek, hogy meg kell, hogy különböztessük azt, The hogy mi a large probléma és part mi a of szenvedés. misery that humanity experiences Az emberiség nyomorúságának nagy része is because one mixes up problem and suffering. abból fakad, hogy összekeverjük, hogy mi a probléma és mi a szenvedés. Every species in this world experiences problems. A Földön minden fajnak vannak problémái. Plant species does experience problems. Animal species A experiences növényeknek, az problems. állatoknak is vannak But there is problémái. one speciality about human species. De van egy különlegessége az emberi fajnak. We internalize an external problem, Mi internalizáljuk a külső problémákat, which is what we call as suffering. és ez fokozza And a we szenvedést. live in that suffering És state. ebben élünk, ebben a szenvedésben. Problem is an external situation. A probléma egy külső helyzet, külső körülmény. Because of the external problem, when you ask yourself, why is this happening to me? A külső probléma miatt ezt Or you're kérdezgeted, blaming somebody hogy miért else in történik ez anger. velem. Or you're blaming Vagy God hibáztatsz for the valakit. situation that you are in. Vagy Istent hibáztatod, hogy miért tett ebbe a helyzetbe. Or you feel that you're not understood. Vagy azt érzed, hogy Or nem you feel értenek that meg, you're not respected. vagy nem tisztelnek That you're téged, not cared. nem törődnek That you're veled, not loved. nem szeretnek Or that téged, you're not good enough. nem vagy elég jó. That is suffering. Ez mind szenvedés. It could have been triggered by an external situation, by a problem or a Ezt egy challenge. külső helyzet, egy probléma, egy kihívás váltja ki. We do not have total control of the environment. Nem tudjuk kontrollálni a We környezetünket. do not have the total control of the situations we would face. Nem tudjuk teljesen kontrollálni azokat a szituációkat, melyek szembe jönnek velünk. But suffering is your choice. De az, hogy szenvedünk-e, az a Do mi you want to választásunk. continue in that internal process of lingering and being in that space Benne akarsz maradni ebben a where zöld internally körben, you ebben a are belső folyamatban, hurting? ami Or you want to be neked belül, liberated from that? vagy meg akarsz szabadulni ebből a szenvedésből. Is the choice that you have. Ez a te döntésed, a te választásod. Strangely, when you are able to liberate yourself from that state of suffering, Ha képes vagy kiszabadulni a problems szenvedésből, find solutions. akkor a problémákra megjelennek a megoldások. Miracles happen. Megtörténnek a Your csodák. body moves into a healing zone. Például a tested elmozdul But a when you gyógyulásba. continue to live in a state of suffering, De ha that benne miracle maradsz does not happen. a szenvedésben, You do not nem find történik help meg a externally. csoda. Nem találd meg a külső The problems megoldásokat, mount and hanem mount. növekedni, halmozódni fognak, So tornyosulni a you problémák. having, not you, is somebody in your life or somebody is not fine physically, Ha valaki nincs jól is that a fizikailag, problem or a challenge? akkor az vajon probléma vagy kihívás? Sorry, is that Vagy a problem probléma? or suffering? Ez probléma vagy szenvedés? It's a problem. Igen, probléma. You want to live your days and nights in that space of anxiety or És így space akarsz of élni worry about that éjjel-nappal, problem? hogy emiatt Is szorongsz, that aggódsz problem a or probléma suffering? miatt? Az, hogy ezt akarod-e? Ez egy So much of probléma. light, I can't see your face. Nem látja az arcodat, szeretne látni? Okay. Tehát az, hogy ebben az állapotban beragadsz, és ebbe élsz, az vajon probléma? That is Vagy suffering. szenvedés? What I Ez a want to bring szenvedés. attention to is your suffering. Tehát meg kell figyelned a szenvedésedet. You need to stick to a spiritual path, a spiritual practice to liberate you from Követned suffering, kell a spirituális even if you want to utat, find answers to the problems that you have. akkor tudsz kiszabadulni a szenvedésből, és válaszokat Otherwise, is from találsz a a suffering problémádra. state, you are complicating your life. De ha benne maradsz a szenvedés állapotában, akkor csak tovább komplikálod az életedet. Even if you can begin with a serene mind practice,
or you can engage in the manifest mystic journey. Csak kezd a That legegyszerűbb could be a csendes beautiful elme starting gyakorlattal, point for everyone. vagy a havi manifeszttel. Ez egy csodálatos kiinduló pont lehet mindenkinek. Köszönöm szépen a lehetőséget. Én meghatottan néztem a filmen, ahogy Kolumbiában ez a béketeremtő folyamat zajlott, és azt szeretném megkérdezni, hogy itt ez az ukrán-orosz háború zajlik a szomszédságunkban, hogy mit lehetne tenni ilyen béketeremtő folyamatot ez ügyben, hogy hogyan lehet ezeket az erőket, a romboló erőket megállítani, mit tehetünk. She was very touched by your introductory film, by your visit in Colombia, where you helped to create peace. And here in Hungary, we are affected by the war next to us in Ukraine. So what do you think? How can we change the situation or make difference or bring peace? What can we do? Actually, I mean, what is not covered, it's an older video. Just last week, there was a huge peace festival that happened from Acom. Múlt héten hatalmas békefesztivál tartottunk With az thousands of Acomban. people, that's wrong, millions of people all across the globe Több collectively millió meditated. ember kapcsolódott hozzánk, és együtt meditáltunk And they az did egész meditate földön. for peace, És ezért meditáltak a világ for wars to békéért, disappear, hogy megszűnjenek and a for peace to háborúk, happen. és eljön a béke. Köszönöm szépen. It's been a joy being with all of you today. Nagy öröm itt lenni veletek, May you mindannyiótokkal. hold the vision of enlightenment for your lives, Vigyétek tovább a megvilágosodás vízióját, építsétek be az the életetekbe, lives of your loved ones, a szeretteitek életébe, and the future generations. May you all be blessed. Legyetek mindannyian áldottak Swastir Bhavatu. egész életetekben. I will be back again in Europe. I will be back again in Europe Visszatérek még Európába in October, októberben, on the 20th, 21st, 22nd and 23rd, október 20, 21, 22, 23-án, leading seekers through a journey of awakening. ahol a valódi keresőket bevezetem a I will felébredés be back. utazásába. In Switzerland, in Davos, Svájcban leszek, Davosban, for the field of awakening. a felébredés mezején. Love to see you all there. Szeretettel várlak benneteket ott. You want to share something?